Körelnök és képviselő volt a doktor, de másfél éve leállt nála a motor. Azóta nem tesz semmit a falujáért, ellenben nagyon sokat a családjáért. Kálmán Zoli a nyáron sokat napozott, családjával az Alaréten táborozott. El is készülne a műhelycsarnok decemberre, ha a kata elég gyorsan etekel. Büszke lehet a Melinda az ő hites urára, visszafogyott Pencák Jani legénykori sujára. Nem issza meg ő már a sört, csak a jó kis csapvizet. Alunapkor italt mér, és figyelj, ki nem fizet. Idén is ellették a művészek Szent Györgyöt. Pusztították is rendesen a sört és pörköltöt. Ám gyönyörű festményeket is csináltak, köszönet az egész szép Budai Mihály. Az öreg Gyulai Laci mindig a közembere volt, hangosít, lót, legutóbb keresztet ácsolt. Munkájának gyümölcsét azóta is száj, táplámul. Mint ahogy a régen most is, templomot csak kívülről látott. Keresztet faragott a Gyulai Laci, ebben kiváló társa volt a Standiuszi. A kettős kereszt most szép disze a falunak, dicséret is jár érte a kitalálóknak. Györe Tomi megvette a kis Árpi házát, s ezzel talán feladta a legnagyobb álmát. Üresen áll még a telek, amiért annyit küzdött, cserébe az újház medencéjében az egész család küzdött. Az árosraték megudták a Szentgyörgyi létet, a továbbiakban csébe képzelik el az életet. Sajnálja is ezt az Árosmari nagyon, bánatában a szívét erősíti a legtöbb napot. Dávid Krisztián a jogosítványokat halmozta sorban, meg is vett az eredményen, így máron a vadászokat szállítja gyorsan. Ami a focit illeti, elment szerencsét próbálni, de a valódi csapat játéka sem tetszett. Hazajött Itáliából a Lankoli, mindjárt a fogorvost akarta felkeresni. Annyira fájtak a fogai szegénykének, hogy kocsival ment a doki kerítésére. Arany, most, mennyasszonyék, megyünk most! Mostan induljon hát a szüreti menet, következő megálló a Petőfi utca lehet. Ugyanazt akkor, de?